Hány könyvet tervezel venni a könyvhéten? A tervem 8. Majd kiderül. Hány könyvet tervezel venni a könyvhéten? Eredetileg csak 22. Na, és mi lett a vége? Hát, megtaláltam a füzetem, és eredetileg 23 könyvet terveztem venni, amiből 2-t nem vettem meg, de becsúszott 2 nem várt szerelem, és igazából csak egyel vettem többet, ami nem is az enyém lesz. Tehát 23-at terveztem, 23-at vettem. Mennyi könyvet vettél? 6 könyvet terveztem venni, ebből 7 lett, de az egyik ez egy zsákba macska, vagy kívánság sárkány volt, de szigorúan tartottam magam a 6-hoz. A 7. meg nem is én választottam magamnak, úgyhogy